A Pécsi Tudományegyetem egészségtudományi kara 2016-ban nyitotta meg zombori kihelyezett tagozatát. Az idei évben 13 gyógytornász hallgató kezdheti meg tanulmányait zomborban. Tetszik, hogy helyben tanulhatok, nem kell külföldre menni tanulni, tetszik, hogy uniós diplomát kapunk, ha befejezzük, és hogy külföldön is dolgozhatunk, mert végül is én külföldön szeretnék dolgozni. Adáról érkeztem, és itt a kaszinóban a diákszállón fogom megoldani a lakhatóságot. Miért választottad ezt a szakot? Azért, mert Szerbiában magyarul tanulhatok, és uniós papírt kapok, hogyha befejezem, amivel bárhol el lehet helyezkedni. A hallgatókat elsőként dr. Ágoston István, a Pécsi Tudományegyetem egészségtudományi karának dékán helyettese köszöntötte. Nagy örömünkre szolgál, hogy sikerült ebben az évben is elkezdeni az ápolás és betegellátás alapszakgyógytornász szakirányát. Az elméleti oktatás helyszíne a Magyar Polgári Kaszinó gyönyörű szépen felújított épülete lesz. Sőt, a gyógytornászok számára ki lett alakítva egy gyakorlóterem. Tehát a gyakorlatok egy részét helyben fogjuk tudni megvalósítani. Lesznek olyan magas hűségű szimulátorokon folytatott gyakorlatok, amik a szimulátorok értéke folytán Pécset valósulnak meg. Ott azt a hallgatók nagyon modern, tényleg európai szintű körülmények között valósítják meg. És a területi gyakorlatok azok pedig magyarországi és Szerbiában található kórházakba kerülnek megszervezésre. A gyógytornász szak évek óta nagy népszerűségnek örvend a hallgatók körében. Mindenhol nagyon-nagyon sok gyógytornász dolgozik. Nagyon egyszerű a magyarázat, hogy nagyon sok a mozgásszervi beteg, és a gyógytornász ugye az orvos mellett nagyon sokat tud segíteni, mind a konzervatív, mind pedig az operatív kezelés követő rehabilitációban. Tehát abszolút gyógyító munkát végzünk, és a mozgásszervi betegek számára megoldást nyújtunk. A Pécsi Tudományegyetem egészségtudományi karának zombori kihelyezett tagozatán az idei évben a második évfolyam kezdi meg tanulmányait gyógytornász szakirányon.